Lepotika szilva. Van rajta rendesen. 5 éves a fa. Megnézzük a másikat. Ez sem csúnya. Körülbelül 2 hét és lehet szedni. Ez a tavasszal nem fagyott meg, gyönyörűen berakta magát. Van rajta rendesen. Ez egy besztercei szilva. Ezen ennyi a termés. Tavaly is ennyi volt. Itt tavaly előtt is. Úgyhogy inkább oltattam rá egy lepotikát. Itt látható az oltás. 3 éve oltottam bele, de itt már azért mutatkozik, hogy talán ez jobb fajta lesz. Na, sziasztok!